Sziasztok! Most megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személyednél, mire gondol, mit érez, és veled kapcsolatosan is mi a helyzet vele. Tehát, hogy mi van benne veled kapcsolatosan. De akkor először nézzük az ő tudatos gondolatait. Csak úgy általában véve. Mi körül járnak az ő gondolatai mostanában? Lássuk. Mi körül járnak a gondolatai? Kijött a szerelem, az utazás, a tolvaj, a szomorúság és a szerencsétlenség. És elaludt. Elaludt a gyertyám. Nem hiszem, hogy a szerelme aludt el, inkább a szerencsétlenségnek a kimondásával kapcsolatban történt ez a gyertya elalvás, ami némi zavar van nála a gondolataiban. Azt gondolom, mert hogy így most összezavart engem is. Összezavart a gondolatmenetemet, ez a gyertya elalvás, és valószínűleg nála is hasonló ilyen zavarodottság van, általánosságban. És a szerelemmel kapcsolatosan úgy látom, hogy a szerelemmel kapcsolatosan járnak a gondolatai. Szerintem inkább ilyen oda-vissza, hogy hol ezt gondolja, hol azt. Változékonyak ezek a gondolatok, de szomorúság is van benne, szenvedély is van benne, a gondolatai, a vágyakozáson is járnak. Úgyhogy hát alapvetően ezek vannak most így. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez az utazás. Mit szeretne ő, vagy mire gondol ő az utazással kapcsolatosan? És mindenféle. Kijött rá ugye a gyermek, a hűség, a kevés pénz, féltékenység és a pénz. És ez nekem azt mutatja, hogy a gondolataiban nagyon foglalkoztatja egy olyan változás, hogy újra kezdeni. Nagyon erős benne ez az újrakezdés vágya, vagy B-verzióban, vagy a gyermek, ha van gyermeke, akkor a gyermekekhez a hűsége nagyon erős. Viszont úgy látom, hogy ez kezd változni, és egyre erősödik benne a félelem. A félelem az lehet az anyagiak hiánya miatt is, vagy pedig a félelem, illetve féltékenységnek az erősödésére is utalhat. Tehát, hogy itt egyes esetekben ez, a másikban a másik az értelme ennek a kirakásnak. Lássuk, mit jelent itt a tolvaj? Mit csinál itt ez a tolvaj? Mit? Kijött rá az állandóság, a vágy és a ház. Ez azt jelentheti, hogy ilyen állandósult benne az az érzés, hogy ő meglopottnak érzi magát, hogy őt, és ezért szomorú. Tehát, hogy őt olyan, mintha meglopták volna, elvették az ő értékét. És nagyon vágyakozik egy otthonra. Vágyakozik arra, hogy ő
neki egy stabil helye legyen. Nem tudom, majd megnézzük, hát a tudatalattiában kijön még valami. Megnézzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség, miért érzi ő, miért gondol ő a szerencsétlenségre. A munkájával kapcsolatosan? Igen. Kijött a katonatiszta betegség és az özvegyember. A munkájával kapcsolatosan vannak problémái. Ha ő vállalkozó, akkor eléggé magányosnak érezheti magát ebben a vállalkozásban, vagy most gondolkodik azon, hogy önálló vállalkozásba kezdjen, hogyha eddig mondjuk máshol dolgozott. Igen. Jó, akkor lássuk, hogy milyen tudatalatti gondolatai vannak. Ezt most azért rakom így külön, mert hogy úgy nem látnátok, amit kirakok, és akkor így gondoltam, hogy akkor így külön kirakjuk a tudatalatti gondolatait. Szóval milyen tudatalatti gondolatok foglalkoztatják őt, amivel még így nem akar szembenézni, amit még nem akar tudomásul venni, milyen dolgok motoszkálnak az ő fejében, a láthatatlan zónában, milyen gondolatok járnak ott neki. Kijött a levél, a halál, az utazás, a vágy és a találkozás. Nagy változáson gondolkodik, vagyis hát a tudatalattiában. Tudja valahol mélyen belül, hogy valami nagy változtatás kellene, valamire nagyon nagy, nagyon másképp kellene csinálni, mint ahogy eddig csinálta. Ez lehet bármilyen szerződésről is szó, nem csak a kommunikációról, hanem akár egy munkaszerződésről is lehet szó, de mindjárt rákérdezünk, hogy mire vonatkozik itt ez a levél, tehát milyen kommunikációra vagy szerződésre utal ez itt. Mire utal még? Hát ha a kommunikációra, ha szerződésre vonatkozik itt, például egy ingatlanadásvételi szerződés, abban reménykedik, hogy ez egy nagyon szerencsés lesz, de ezek ilyen hamis remények. Mindjárt meg is cáfolja a saját gondolataival, hogy hamis remények ezek, legalábbis ő így gondolja a tudatalattiában, és hogy ezen kellene változtatni. És mit jelent itt ez az utazás? Kijött az utazásra a házasság és a bíró, ami ugye válást jelent, az utazással a házasság, az költözést is jelent, és ott van a halál is egyben, tehát hogy itt egy nagyon erős, teljes utalás van arra, hogy ahol ő most van, ha esetleg kapcsolatban van, vagy bármilyen szülőkkel vannak neki kapcsolata, ilyen stabil kapcsolata még, tehát hogy onnan a tudatalattiát már nagyon foglalkoztatja az, hogy el kellene onnan jönni. És itt van még, ugye az előbb nem beszéltem róla, a vágy és a találkozás, mert hogy nagyon erős benne ez a vágy. Kivel, mivel szeretne ő találkozni, vagy mit lehet erről tudni, ami foglalkoztatja. Kijött az özvegyember, a kevés pénz, a betegség, az ellenség, a ház. Mindenképpen azt jelenti számomra ez
sorozat, hogy ő nagyon magányosnak érzi otthon, ahol van most ott magát. Már belebetegszik ebbe az egész helyzetbe, mert hogy ellenségek veszik körül. Olyan ellenségek, hogy nyíltan is, meg nem nyíltan, tehát leplezetten figyelik, lesik minden mozdulatát, és egyszerűen nem hagyják élni, mert hogy úgy érzi, hogy ezt már így nem lehet tartani. Jó, akkor megnézzük, hogy milyen érzések kavarognak benne. Azt csak tudatos szinten nézzük meg, hogy milyen érzések kavarognak ő benne most, úgy általában véve. Milyen érzései vannak. Mit lehet tudni az ő érzéseiről. Látjuk a gondolatait, hogy nagyon magányosnak érzi magát, nagyon elvágyódik onnan, ahol van, már tudatos is szinteken is, de tudatalattiában meg még inkább, úgyhogy érzéseit nézzük meg most. Tudatosan bevallott érzései, milyen érzései vannak ő neki most a jelenlegi helyzetében. Erre kérünk lapokat, milyen bevallott érzései vannak neki, milyen érzésekkel teli a napja. Milyen érzései vannak? Kijött a szomorúság, az üzenet, a bosszúság, az utazás és az ellenség. Hát ez egyértelmű, hogy nem túl pozitív érzései vannak. Meglehetősen bosszús, és megint kijött az ellenség. Lássuk is, hogy mi miatt, miért van benne ez a szomorúság, mitől szomorú ennyire, mi az, ami neki szomorúságot okoz. Mi az, ami neki szomorúságot okoz? Ugyanaz, mint az előbb, ahogy kijött. Szomorúságra kijött a levél, a halál, a betegség, a házasság, a szerelem és a hamisság. A szomorú, hát ez a kombináció, ez nekem arról beszél, hogy megváltozott benne elég erőteljesen a kommunikáció vagy a környezetében, és ilyen betegessé vált a kapcsolata, ahol van most. Tehát, hogyha családja van, akkor azzal, ha szülei, akkor azzal. És ilyen hamis szeretetérzést mutat, vagy azt, tehát a szeretetet hamisnak érzi, amit ott tapasztal. Nagyon úgy éli meg, és emiatt szomorú. Tehát lehet, hogy ráébredt arra, hogy amit eddig hitt, hogy őt ott szeretik, hogy ő neki ott jó helye van, hogy az ő stabil, nagy változás történt, lehet, hogy az ő látásmódjában történt inkább nagy változás, vagy a kommunikációban történt változás, és így meglátta már, hogy a kapcsolatának a szeretete, vagy ahol van, annak a szeretete az igazából hamis és álnok. Nézzük meg, hogy mit jelent itt ez a bosszúság, miért bosszús ő, miért bosszús. A gyermek, a szerencse és a házlapja jött rá ki, és ugye a bosszúság előtt ott a kommunikáció, és én nekem ebből az jön, hogy otthon, ahol ő van, ha van gyermeke, akkor azzal van nagyon sok vitája, arról például, hogy mennyire szerencsés is a
a ház, és hogy milyen szerencse, hogy van családja, de ez igazából, mint ahogy az előbb is láttuk, ő már nem biztos, hogy ugyanígy látja ezeket a dolgokat, és ezen úgy látom, hogy nagyon sok vitája van ebből kifolyólag. És ugye kijött az utazást lapja ezután, tehát, hogy ő valamilyen változást szeretne, és az ellenség felé viszi a változást, de ki ez az ellenség, vagy mi ez az ellenség itt? Milyen változás? Az ellenség lapjára kijött a szerelmes nő és a gondolatok, tehát lehet, hogy most benne egy olyan érzés lett, hogy mindez a szerelem miatt van. Tehát arra gondol, hogy nem lett volna semmi baj, hogyha nem jön ez a nő, hogyha mondjuk itt férfiról beszélünk. Tehát, hogyha ilyen gondolata van, hogy minden maradt volna nagyon jó, hogyha nem jön ez a nő, de ez itt van, és az egészet felborította, és minek kellett ezt az egészbe belemenni, szóval, hogy hát mást okol. Nem vállalja fel a felelősségét. Azért még rákérdezek, hogy mit jelent itt a gondolat. Hát, ha nincs igazam. Mitől fél? A gondolatra kijött a vágyakozás, a katonatiszta találkozás, a féltékenység és a tolvaj, és ez a B-verzió következik, hogy nem a szíve hölgyét okolja, hanem csak annyi a probléma, hogy ellenség miatt gondolja, vagyis azt gondolja, hogy az ellenségei miatt, akik őt körülveszik, ezért ő nem találkozhat azzal, akivel ő szeretne, de ez a találkozás tele van csak a fizikai érdeklődéssel, és semmi lelki vonatkozás nem jelenik meg, de nagyon fél tőle, hogy eltűnik az életéből ez a lehetőség. Tehát a tolvaj, hogy ellopja az ő vágyának tárgyát. Hát, érdekesen gondolkodik, és érez, az biztos. De akkor most lássuk, hogy te vagy-e ez a szerelmes nő az életében, vagy van-e neki így konkrétan valaki más, akire ő gondol. Tehát, hogy megkérdezzük azt, hogy te rólad ő mit gondol most? Mit gondol ő te rólad? Hogyan gondol rád, amikor rád gondol? Hogyan gondol ő rád, amikor rád gondol? Lássuk, hogyan gondol ő rád, amikor rád gondol. Amikor rád gondol, mit gondol rólad? Kijött az ajándék, az állandóság, a szomorúság, az ellenség és a kevés pénz. Hát ebből egyértelmű, hogy amikor rád gondol, ő stabilan azt gondolja, hogy te egy ajándék vagy az életében a legszebb dolog, ami csak történhetett, olyan, mintha mindig is ismert volna, és nagyon szomorú azért, hogy nem élhetitek meg ezt a nagy boldogságot, mert van valaki, aki megakadályozza őt abban, hogy ezt megélje, és ennek a veled való kapcsolatnak mindennek a szegénységét, tehát a hiányát éli meg. Lássuk, hogy mire vonatkozik itt az ellenség. Az ellenségről mit lehet tudni?
Kijött rá a veszteség, az üzenet, a gondolat és a szerencse lapja. Azt gondolja, hogy az ellenségeinek köszönhetően nagy veszteség érte őt azzal, hogy valószínűleg nem tudtok beszélni, pedig ő nagyon szeretne, és nagy szerencsének élné meg, ha tudnátok beszélni újra. És mit jelent itt a kevés pénzlapja? Lássuk. Kevés pénzlapja. Kijött rá a halál, az özvegyember és a levél, valamint az utazás. Hova utazna még, azt megkérdezzük. Örvendezni. Kijött rá az örvendezés és a hűség. Tehát a kevés pénzlapjára, ami kijött, az az, hogy te megjelentél az életében, és ez egy nagyon nagy ajándék, de ő nagyon szomorú, mert hogy nem tudtok együtt lenni, és ennek következtében ő nagyon magányosnak érzi, üres nélküled az élete, és nagyon szeretett veled beszélgetni is, és nagyon vágyna arra, hogy újra megéljétek együtt az örömöket, és hogy ebben állandóan része legyen. Tehát, hogy ez így állandó jelleggel az élete része legyen. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit lehet tudni arról, hogy mit érez ő te irántad. Mi az ő érzései te irántad? Mit érez ő te irántad? Lássuk, hogy mi az, amit ő irántad érez. Mit érez ő te irántad? Ha már láttuk a gondolataiban, hogy ajándék vagy, de mit érez irántad? Mit érez ő irántad? Kijött a hűség, a szomorúság, a szerelem, az ajándék és a kevés pénz. Ez egyértelműen azt jelenti, hogy ő szerelmes és kitartóan, stabilak az érzései irántad, viszont úgy érzi, hogy ez egy nagyon szomorú szerelem, amit irántad érez, és hiába te vagy neki az ajándék, nem vagy az életében, és ez kevés. De lássuk, hogy mit jelent itt a szomorúság? Mit jelent? Miért érzi úgy, hogy ez egy nagyon szomorú szerelem? Kijött rá a féltékenység, az ellenség, a bosszúság, a váratlan öröm, az üzenet és a ház is, és ez azt jelenti az értelmezésemben, hogy azért érzi azt, hogy ez egy szomorú szerelem, mert hogy az ő otthonában, az ő környezetében rengeteg vita van, és rengeteg olyan akadályozó körülmény, ami őt megakadályozza abban, hogy ő megélje ezt a szerelmet, és fel sem merül benne az, hogy csak rajta múlik, hogy változtasson ezen a körülményen. Nincs olyan helyzet, amin nem lehet változtatni, nincs olyan, hogy be van valami betonozva, és ez csak rajta múlik, ez csak az ő hiedelemrendszere az, amit gyerekkorában a szüleitől látott, a családjából tanult, hiszen lehetne, sőt, ha ennyire nehezen éli meg, én úgy gondolom, hogy kellene is változtatni, mert
Mert ha van egy 3-as kapcsolat, és úgy éli meg valaki, hogy jó otthon, meg jó az új partnerrel is, akkor annak helye van. De ha otthon csak szenvedés, az mindenkinek szenvedés, nem csak neki. És ezt sokan nem merik felvállalni ezt a gondolatot, pedig ez a lényeg benne, hogy ezen el kellene gondolkodni, hogyha nekem szenvedés, a többieknek ugyanúgy az. De lássuk, hogy mit jelent itt a kevés pénz, az érzései, az irántad való érzéseiben, mit jelent itt a kevés pénz. És ugyanúgy, mint az előbb, a vágyakozás, a gondolat, és még. Vágyakozás, a gondolat, a levél, a házasság, a gyermek és a hamisság lapja. Ugyanaz ismétlődik mindenhol, amikor rákérdeztem a kevés pénzre. Nagyon sokat gondol arra, hogy vágyakozik utánad, nagyon mélyek ezek a vágyak, és a gondolatai is nagyon erősek, és megint jön a kifogás, hogy ott van a kapcsolat, ott van a kötődés, ott van a gyermek, akik hamisak, és ő neki oda be van szorulva, de nincs. Csak ő fejében létezik ez a variáció. És lehet, hogy zsarolják, és lehet, hogy például van valami, amivel így visszatartják attól, hogy ő merjen változtatni, de ez így csak rajta múlik. És ezt tudom, hogy nagyon nehéz mindenkinek ezt megélni, de lehet, hogy pont ez a karmikus feladata? Lehet, hogy pont ezért van ebben a helyzetben, ezért jöttél te az életébe, hogy ezt a leckét, hogy ezt az akadályt megugorja, hogy ráébredjen arra, hogy amit eddig látott, azon változtatnia kell. Bocsánat, ilyen kérdések jöttek most eszembe, úgyhogy ennyi az, amit most lehet tudni az ő jelenlegi állapotáról, és a hozzád vagy a veled kapcsolatos gondolatairól és érzéseiről. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!